Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok, mi az, amit eltitkol, elhallgat, vagy ő maga sem tudja, hogy tulajdonképpen mi történik, de azért fontos, hogy tudjátok, mert így jobban megértitek a másikat. Ahogy szoktam, 3x3 lapot kérek 3 különböző kártyából, úgyhogy nézzük is, mi az, amit nem mond el, miről nem beszél, mit nem mond el az a személy, akire éppen most gondoltok. Lássuk, mi az, amiről nem beszél. Ez volt az első kártya. Aztán a második kártya, hogy miről nem beszél. És a harmadik, az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. Ez egy szöveges kártya, ami nagyon szokott passzolni, hogyha mondana valamit mégis, akkor tulajdonképpen ezt elmondaná, vagy ilyenfajta magyarázatot. Lehetséges, hogy ez azt is jelenti, hogy ennek valahogy tudatában van, és nem mondja el mégsem. Na, hát akkor lássuk. Az első kártyából kijött az érmék lovagja, az erő és a kardok apródja. A másodikból kijött a kelyhek 6-os, aztán az érmék 5-ös és a kelyhek 7-es. Nos, mivel az érmék 5-ös van itt középen, ezért tulajdonképpen azt hiszem, hogy az ő jelenlegi szituációját az a gyász, a veszteség, a kirekesztettség érzése határozza meg. Az, hogy ő úgy éli meg az életet, hogy ő most hogy ő nagyon szerencsétlennek érzi magát. Itt egy kiszáradt fán vannak az érmék fölfüggesztve, olyan, minthogyha amikor le kellett volna szüretelni a termést, ő nem volt sehol. A termés ott van fönn, de ez már olyan keményre fogyott, olyan állagú, olyan minőségű, amit ő már nem tud se leszedni, se megenni, semmit nem tud vele kezdeni, ezért azt éli meg, hogy olyan, mintha lenne valamilyen, de még sincs. Tehát ott van a fán a gyümölcs, de nem tud vele mit kezdeni. Ki van száradva, le van fagyva az egész. Ő is lehet, hogy egy ilyen befagyott állapotban van, és ezért is nem látja meg a hóvirágot, ami pedig itt van. Itt van a hóvirág. Tehát ott van a reménység, hogy hamarosan tavasz lesz. Hát nem most még éppen a télbe megyünk, de szóval, hogy lesz tavasz. Ő neki az életében hamarosan elkövetkezik egy olyan időszak, amikor jön a csoda. Az új tavasz, az új kezdés, az új lehetőségek időszaka. Csak az a lényeg, hogy ne hagyja azt is elveszni, mint amikor ezeket a gyümölcsöket le kellett volna szüretelni, akkor is valami mással töltötte az idejét. Lehetséges, hogy pont azzal töltötte az idejét, hogy túl sok dolog volt egyszerre, és túl sok mindent akart. Túl sok dolgot akart magáénak tudni, és nem tudta eldönteni, hogy mivel kezdjen, vagy melyik a fontosabb neki, nem tudott sorrendet felállítani, vagy rossz sorrendet állított fel, és azt hitte, hogy azt a gyümölcsöt le lehet majd később is szedni, de közben azok megkövesedtek, megfagytak, értéktelenné váltak, és arra jön rá, hogy ő rosszul döntött, rosszul élte meg eddig az életét, és ezért ő nagyon sajnálja magát. Nagyon sokan vagyunk így. Pontosabban ezt így most rosszul mondtam, mert én igazából sosem bántam meg, amikor döntöttem, akármilyen rosszra is fordult a sorsom.
mert mindig az elvet vallottam, hogy én döntöttem, én eszem meg amit főztem, de ő nem így van. Ő sajnálgatja, hogy mit kihagyott lehetőségeket, és a következőt is ki fogja hagyni. Mind az ilyen típusú ember, aki a múlton kesereg állandóan, hogy mit nem kapott meg a múltban, az a jövőben sem fogja. Mert állandóan a múlt felé néz, és nem éli meg a pillanatot, és nem azt látja, hogy a pillanat megéléséhez itt most erre van szükségem. És a pillanatban van az is, hogy egy párkapcsolatot, amikor eldöntünk, hogy most beleállok-e vagy sem, akkor is azért nem szoktak egyébként beleállni, mert a múltbeli sérelmeiket, a múltbeli sebeiket nyalogatják az emberek, és tulajdonképpen ott is a múlt akadályozza meg, hogy a jövője változzon és jó legyen. Ezért nagyon fontos az, hogy a jelenben legyünk, a mindfulness technikák, tehát hogy figyeljük azt, hogy mi történik, és lehet, hogy nagyon bugyutának és bagatelnek tűnik az, amikor azt mondom, hogy amikor például mosogatunk, ez is egy technika, tehát amikor mosogatunk, akkor figyeljük meg azt, hogy tehát arra fókuszáljunk, hogy milyen az az edény, hogy milyen érzés maga a tapintása a víznek, a mosogatószernek, és ezeket úgy analizáljuk ki a fejünkbe, hogy ez tetszik-e nekem, vagy nem tetszik-e. Ez azt jelenti, ugyanez például a zuhanynál, hogy például ott is a tusfürdőre, arra, hogy hogyan kenem a testemet, tehát ezek mind ilyen mindfulness technikák, amikor a fókuszt a pillanatra, a jelen megélésére fókuszálunk, és ne azon agyaljunk, hogy mi történt a múltban. Nem tudunk rajta változtatni. Mindennek ez a lényege, hogy a jelenben dől el a jövőnk, ha ki tudjuk ilyen módszerekkel tisztítani a fejünkből azokat a dolgokat, ami nem szolgál bennünket, aminek már nincsen haszna idézőjelben, tehát nem rossz értelemben mondom, hanem pozitív értelemben ezt a haszon szót. Ha erre nem tudjuk megtanítani a saját elménket, akkor hiába lesznek ott a lehetőségek a jövőben, ugyanez a sors fog rávárni, hogy egyszer csak azon kapja magát az ember, hogy már megint rosszul döntött, már megint nem jót választott. De azért, mert amikor ott meg kellett volna élni azt a pillanatot, akkor agyalunk. Nagyon fontos egyébként az, hogy például amikor éljük a mindennapi életet, akkor legyen olyan, hogy leülünk, és akkor azt mondjuk, hogy oké, akkor most a jövőbeli tervekkel foglalkozom, és megtervezem azt, hogy például ebből, abból, amabból fogom megvenni az autót, a házat, a kiskaput, a felújítást, szóval bármit, de amikor azt ott megterveztem, akkor utána már csak annyi a dolgom, hogy ezt úgy képzeljem el, hogy már meg is van, mert hogy ez már a teremtési folyamatnak a része, és az sem a jövőben lesz meg, tehát ne úgy képzeljem el, hogyha meg lesz, akkor ilyen lesz, nem, hanem úgy, hogy már megtörtént. Hogyha már mindenképpen ezt akarjuk csinálni, és ezt a pillanatban levést nem tudjuk élvezni, akkor ezen a módon tudjuk megtenni, hogy azt képzeljük el, hogy már élvezem a jacuzzit, élvezem a nyaralást, élvezem az autót, és elképzelem, hogy milyen például, amikor az udvaron áll az autó, mintha már ott kint lenne, vagy a ház előtt. Szóval, hogy ez a mindfulnessnek a lényege, ezzel lehet ezt az állapotot megváltoztatni, és akkor nem állandóan a múltba tekinteni, hogy bezzeg, amikor az volt, az milyen jó volt, bezzeg, ott olyan jó kis terveim voltak, és most meg mi van? Most meg a szomorúság, a gyász, hogy jaj, hát mégsem sikerült,
jaj, mert hogy rosszul döntöttem, mert annak a hibája, mert ennek a hibája. Szóval ő most egy ilyen folyamaton keresztül megy keresztül, amiről hát őszintén szólva túl sokan nem szeretnek beszélni, ezért nem is csodálom, hogy ő erről nem beszél. Viszont, bár itt ezek a középső lapok azt mutatják, hogy ez egy nagyon fontos része az ő jelenlegi életének, én itt most a felső sort abban látom, hogy ott az energiákat, a jelenlegi energiákat, amit ő nem él meg, itt ezt a fizikai valóságban érzékelem, ez pedig az energiákat érzékelem, hogy azért nagyon lassan mégis az anyagi világban is elindult egy változás. És ezt a nagyon lassant, ezt úgy gondolom, hogy nem szélvész gyorsasággal, de nem is a Sphinx más tarónak a kőszobor érméklovagjával, vagy aki itatja a lovat, tehát nem azzal a fajta ábrázolással van itt jelölve. Hát elég nehéz ennek a lónak, elég nehéz dolga van, mert páncélban viszi, de ez sem az a páncél, ha megnézitek, amelyek olyan a legnehezebbek, hanem itt van rajta sodronyink, de azok a nagyon nehéz vasveretek, azok nincsenek rajta. Tehát, hogy itt ugyan lassan változnak a dolgok, de mégis ez egy haladó szelleműbb változás, mint amelyen lehetne, ha mondjuk egy másik lapot használtam volna. És ráadásul itt középen ott van, hogy jön hozzá az erő, jön hozzá az a fajta erő, amit tulajdonképpen akár egy kedves személynek a lénye ad. Mert az oroszlán megszelítítve van ennek a kedves lénynek a kedvessége által, és megengedi magát, vagy megengedi azt, hogy magához ölelje ez a nő, megengedi azt, hogy együtt nézzenek a jövőbe közösen. És olyan, minthogyha itt neki ezek az égi energiák ezt vetítenék előre. Persze itt van a kardok apródja, ami azt mutatja, hogy bizony ehhez neki még az elméjében, a gondolataiban, az élethez való hozzáállásában azért néhány felismerésre szüksége van, például amit itt elmondtam, olyan felismerésekre van szüksége, amivel rálát magára, a saját viselkedésére, hogy jó, jaj, hát én okoztam ezt, hogy sosem tudok dönteni, és hogy mindig lemaradok, és nem mást okolok. És itt ez a lényeg, hogy nem mást okolok, és hogy mikor és hogyan okoltam másokat, és miért okoltam másokat, és mi elől menekültem, amikor másokat okoltam. Na itt ez a kardok apródja erre akarja fölhívni a figyelmet, hogy jönnek a segítő energiák, és jön majd erre is a késztetés, hogy felismerje ő ezeket, de ahhoz neki meg kell lépni. Tehát, hogy itt a cselekvés szintjén is meg kell lépni. Nem elég, hogy kapjuk a segítő és támogató energiákat, azokkal élni is kell, felhasználni, mint ahogy én is elkészítem a videókat, és biztosan sokan vannak, akik meghallgatják és valamit beépítenek az életükbe, de biztosan sokan vannak olyanok is, akik már el is felejtik a végére, mire végét ér a videó, hogy mi is, amit neki itt menet közben feltűnt, hogy jaj, de jó lenne nekem ezzel foglalkozni, de addigra, mire vége lesz, addigra el is felejtik. Azok meg még kevesebben vannak, akik aztán megkeresnek, hogy akkor beszéljünk már róla, hogy nekem mit kellene csinálni. És itt mit kellene csinálni, nem csak az, hogy most nézzük meg az enyémet, mert az is már valami, hogyha valaki a sajátját akarja tudni, de mit kellene csinálni, és akkor hogyan álljak bele, na hát ez a legkevesebb. És bár mindenhol azt halljátok, mindenki azt mondja,
nagyon keveseket hallok ilyen, vagy találkozok olyanokkal, akik azt mondják, hogy a te felelősséged az, hogy tegyél magadért, és senki nem tudja levenni róla ezt a felelősséget, és még elmehetsz varázslásokra, elmehetsz mágiákra is, az is a te felelősséged lesz. Minden, semmit nem tudnak helyetted megcsinálni, mert így vagyunk. Tehát ezért születünk meg a fizikai létezésben, hogy mi magunk oldjuk meg, mi magunk ébredjünk rá ezekre a dolgokra, és mert az én hitem szerint, hogyha nem ezért születnénk, hogy mi magunk fejlesszük magunkat, akkor a teremtő azt egy csettintéssel meg tudná oldani. És nem teszi, ennek pedig az az oka, hogy nekünk a fent dolgunk ez, hogy ráébredjünk ezekre a dolgokra, és javaslom ezen, hogy esetleg gondoljátok végig, hogy ha meg tudná tenni a teremtő, akkor azt, hogy csettintéssel kihoz bennünket a nehéz helyzetekbe, akkor miért nem teszi? Mi ezzel a célja, hogy nem teszi? Itt ő neki valami ilyesmire kell ráébredni, hogy mi a cél azzal, hogy ő neki ezt mindig újra és újra ezt kell átélnie, és ő újra és újra csak síratja a múltat. Mi ezzel a cél? És ez a kardok apródja pont erre ad majd lehetőséget neki, ez az energia, amit ez magával fog hozni, hogy ő megértse ezt, amit az előbb mondtam, hogy a teremtő simán meg tudná tenni bármikor, mindannyiunk életét csodává varázsolja. És vajon miért nem teszi? Hát ez nagyon érdekes kérdés. Én legalábbis, amikor ezt így magamnak először feltettem, akkor ezen elgondolkodtam, és erre a következtetésre jutottam, hogy azért, mert nem ő neki kell. Tudjátok, ez olyan, mint amikor a gyerek elmegy az iskolába, és akkor azt mondja, hogy segíts és csináld meg helyettem a leckét, és akkor azt mondjuk a gyereknek, hogy de hát én már egyszer megtanultam, már most tanuld meg te. És valahogy ilyen az életünk. És hogy mi elvárjuk a gyerektől, hogy tanulja meg és csinálja meg a házit, valahogy így van velünk a teremtő. Én így fordítottam le az életet, persze lehet, hogy nincs igazam, de azt látom, hogy valahogy így működnek a dolgok, és nála én határozottan ezt érzékelem, hogy erre lesz majd lehetősége, és amikor ez így megtörténik vele, akkor az egy nagyon fontos pillanat lesz, a felismerés pillanata, de hát támogatás érkezik, és javaslom, hogy ha nektek valami ilyen van az életetekben, akkor használjátok ki a támogatást. Sok videó szól arról, hogy milyen égi energiák jönnek, mire adnak kifejezett támogatásokat, ezért azt célszerű kihasználni. De most pedig megnézzük azt, hogy mit mutatnak a harmadik sorlapjai. Ha megnézzük az első lapot, azon az van, hogy messze futok, és csöndben maradok addig, ameddig könnyebbé válik az életem. Na, hát mi ez, hogyha nem összhang? Hát erről beszéltem, hogy ő nem egyelőre ő csak mutogat, másokra mutogat. Azt mondja, hogy jó messzire megyek ettől az egésztől, és nem vagyok hajlandó ebbe beleállni, majd megvárom, amíg valaki megcsinálja helyettem a munka rámeső részét. De ez a második lap azért reménykeltő, mert azt mondja, hogy arra van szükségem, hogy letisztázzam az én karmikus adósságaimat, és bizony van, amikor azzal tudjuk letisztázni a karmikus adósságot, amikor csak ülünk nyugodtan és elszenvedjük, mert akkor az a lényeg, de azt azért érzékeljük. Tehát amikor már háborgunk,
és a másiknak azt mondjuk, hogy, vagy azt érezzük, hogy ő nem ad vissza, hogy már szinte ő tartozik nekünk, akkor az azt jelzi, hogy ezt a karmikus adósságot, amiről itt beszél, azt ott mi már letudtuk, azt már megadtuk, és innentől kezdve egy újabb kört indítottunk el, amit akár azzal indítunk el, hogy a gondoskodást, a túlgondoskodást, vagy az elviselem az élet terheit, azt nem hagyjuk abba, amikor érezzük, hogy na itt most elég, itt meg kell állni. És amikor ezt nem hagyjuk abba, és nem teszünk mást, hanem csináljuk továbbra is ugyanazt, na akkor egy új karmikus terhet vagy kört indítunk el, és akkor egy újabb karmikus adósságot hozunk létre, csak akkor nem mi leszünk az adósok, hanem nekünk fognak tartozni. Nem sokkal jobb, mert nem tudunk akkor tovább lépni. Tehát ne gondoljuk azt, hogy ha nekünk tartoznak, az sokkal jobb, mert akkor más oldalon meg mi fogunk másfajta adósságot fölhalmozni, és akkor ezért vannak ez a rengeteg leszületés, és ez a rengeteg bánat és baj, amit most megélünk, hogy ezeknek nincsen időben gát, nem szabunk időben gátat. No, és akkor megnézzük a harmadikat, ahol arról beszél a lap, hogy nagyon toxikus szokásai vannak, és neki muszáj lenne ezeket a toxikus szokásait lerakni, és ezeket meghaladni. Hát az is egy toxikus szokás, hogy nem tud dönteni, és újra jönnek a lehetőségek, és nem tudja eldönteni, hogy most mi a fontos a számára. Persze lehetséges, hogy itt azt sem tudja eldönteni, hogy él ki maga, mert az életünk során, amíg felnövünk, addig gyakran tapasztalunk olyanokat, hogy főleg akik itt vannak, azoknál biztos, hogy vannak olyan családi szokások, amelyek azt eredményezik, hogy egyfajta a szeretetért megfelelési kényszerbe csapunk át, mert azt érezzük, vagy azt gondolja a gyermeki elménk, hogyha én majd ezt megteszem, akkor jobban fog szeretni az anyukám, vagy az apukám, vagy a mamám, vagy a tanítónéni, az óvónéni, és bárhonnan, ahol vagyunk, kaphatunk ilyen gyermeki sérülést, és ezzel elkezdjük kialakítani azokat a karmikus vagy terhelt szokásokat, amelyek megnehezítik a felnőtt életünket, és neki is vannak ilyenek. Az jó lenne, hogyha rálátna erre, hogyha már idáig jutna. Én azt gondolom, hogy sokkal inkább majd, amikor ez a pillanat be fog következni, akkor fogja ő megérteni, hogy ő milyen fajta, vagy milyen toxikus szokásokkal élte eddig az életét. Úgyhogy jelenleg én nem gondolom, hogy ő ennek tudatában lenne, mint ahogy a karmikus terheinek sem, de talán majd eljut idáig, és ezt megoldja, de hogy nem beszél róla, az a valószínű, hiszen, mint mondtam, úgy látom, hogy ő maga sincs ennek teljesen tudatában még. Viszont remélem, hogy nektek segített, amit elmondtam. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, ahol tudtok engem keresni, találtok mindenféle blogbejegyzést, például erről a belső gyermekről, amiről beszéltem, hogy hogyan tudunk sérülni, és ezt hogyan éljük meg a mindennapokban, gyermekként, felnőttként. 11 néhány blogbejegyzést tettem különböző életterületekről. Érdemes elolvasni, nem kerül semmibe se, viszont már a felismeréssel is, tehát hogy elolvassátok és a magatokra ismertek, akkor már azzal is tudtok könnyíteni a saját terheiteken. És ez a feladat, amit mondtam, tehát, hogy amit szerintem a teremtő azért hagyja, vagyis teremtette az embert, hogy a lélek, a halhatatlan lélek így az emberi viselkedések, az emberi természet által fejlődjön,
és minél inkább tudjon hasonlatos lenni az ő magához. Úgyhogy, de ehhez ezeket az erényeket, amit a fájdalmak által megtapasztalunk, azt el kell érnünk, és a fájdalmak által tudjuk elérni, és az nem megspórolható, csak enyhíthető, kicsi fájdalommal, vagy nagy fájdalommal, és ez a mi szabad akaratunktól függ. Ez az én véleményem. Köszönöm, hogyha itt vagytok és meghallgatjátok, és főleg köszönöm, hogyha beleálltok és elkezditek csinálni. Szóval, ha ebben tudok segíteni, vagy bármiben, akkor az elérhetőséget megtaláljátok a leírásban. Azért is hálás vagyok, hogyha megírjátok a kommentben, hogy mit gondoltok erről, mit gondoltok arról, hogy ti mennyire mutogattok visszafele a múltba, illetve mennyire sírjátok vissza úgymond a múltbeli dolgokat, ez, hogy mennyire szokás nálatok, ezért is nagyon hálás vagyok, mint ahogy minden interakcióért, emojiért, likeért, és ha még nem vagy feliratkozva, akkor kérlek, hogy iratkozz fel a csatornára, és talán így több embernek felajánlja a YouTube ezt a videót is. Ha viszont nem találkozunk, akkor amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!